Kovács Barbara, marosz leszek. Marosz leszek, elhatároztam. Senkinek nem köszönök, az óviba verekedni fogok, meg egy tányért összetörök. Zsuzsi haját meghúzom, Laci rajzára odafirkálok, a várat feldöntöm. Lehet, hogy ezért ma csalukba állok, de ma akkor is rossz leszek. Olyan rossz, mint soha. Fog majd csodálkozni az egész óvoda. Foglalkozás alatt mindig félállok. Mindenbe úgy is vele kiabálok. Az ebéd te nem fogom azért sem megenni. Hiába biztat majd az óvó néni. Még az is lehet, hogy kiöntöm a vizet. A mosdóba futom, pacsálok. Kinyújtom a nyelvem a Zolira, alvás helyett az ágyon ugrálok. Még sosem voltam rossz, ezért észre se vesznek, de jó vannak a nagyon sok rossz gyereknek. Az óvónéni egy kis nap beszélget velük, lefoglalja őket, ne legyen idejük a rosszalkodásra, meg semmi másra, velük mindig-mindig beszélgetnek, meg feladatot kapnak, hogy ügyesek legyenek. Az a szörny koresz dicséretet kap, ha nem csinál semmi jót, csak egyszer szót fogad. Én mindig jó vagyok, ma azért is rossz leszek. Szeressenek engem is úgy, mint egy rossz gyereket.